hello, sziasztok, ez a színözőn játék lenne. Ezt szeretném most kipróbálni egy videóba. Na, akkor kezdjük is szerintem. Piros. Piros. Fehér. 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 Kék. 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 Rózsaszín. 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 Hát nem tudom, szerintem itt az a lényeg, gondolom, hogy ki kell találni talán ezt a 4 színt, vagy mi van ott. Nem tudom. Lila. Lila. Rendben. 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 Anyád. Tessék. Rendben. Tessék. Rendben. Tessék. Rendben. Fehér. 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 Ez mit jelent? Nem tudok vele mit csinálni. Piros. Piros. Fehér. Fehér. Pirosat miért nem érzékeled? Tessék. Piros. Tessék. Piros. Piros. Kék. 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 Megigazítjuk a mikrofont. Tessék. Sárga. Sárga. Kész. Rendben. Rendben. Tessék. Rendben. Tessék. Rendben. Tessék. Rendben. Mégsem. Ja. Miért tüntetted? Tessék. Mégse. Nincs több. Szabad a gazda. Nincs több. Szabad a gazda. Szabad a gazda. Biztos ki akarsz lépni? Biztos. Igen. Szia. Hát, ez nem tudom mire volt jó, de ez egy elég vicces kis játék. Próbáljátok ti is. Sziasztok!